A Chronometer.hu bemutatja őszintén órákról. Sziasztok! Üdvözlet még egyszer és ismét innen a Kali Art Innből. Így van, Köveskára látogattunk forgatni. Ez egy nagyon különleges hely, szerintem ez a rész a Balaton felvidék egyik legszebb része. Gyönyörűen autózható és motorozható utakkal. Egészen elképesztően szép környék ez ugye azt szokták mondani azok, akik szeretnék, tehát az ingatlan hirdetésekben mindig azt látod, hogy a magyar Toszkána. Ja. De ezzel próbálják el, de sokkal szebb, mint Toszkána. Motoszkána. Így van. Azt érdemes tudni a Kali Art Innről, ugye ők látnak minket vendégül egy pár rész erejéig. 5 és 2 autós. Így van, az autós az holnap vesztük fel, és irtózatosan izgalmas lesz nekem. Hogy fogok el a Dávid mellett, de ez most más téma. Igen. Egyáltalán túlélem el. Tippeljetek. Így van. Tényleg, kommentekben lehet tippelni. Fog elhívni Viktor, majd csinálunk egy ilyen szavazós valamit. Így van. Szóval a Kali Art Inn az egy nagyon, nagyon érdekes hely, mert teljesen autentikus, egy ilyen tök jó ilyen kis, hát ezt a magyar Toszkána vonal az viszi egyébként teljesen. Ez a hely, ez a Kali Art Inn, ez olyan, mintha ezt így, ahogy van letenni Svájcba, és még ott is azt mondanák, hogy na ez nem semmi. Akkor ez lenne az egyetlen rész Svájcban, amit szeretsz? Svájcban ezeket a részeket most is szeretem, Ja, csak ami a Genfet város, nem meg szereted. a természet, az Svájcban is patika, de az, hogy itt, ahogy ez az egész rendben van tartva, és ez egy nagy hely, tehát a legtöbb ilyen szálloda itt a Balaton környékén, meg ilyen fogadóhely, az olyan, hogy van egy épület, esetleg egy kis kert, egy kis szauna, és kész. Hát itt több különböző épület van, meg több különböző szállási lehetőség, meg ilyen medence, meg olyan szauna épület, meg amolyan nem tudom mi. Biokis medence, békákkal. Állati jó, van fedett parkoló bőven, úgyhogy ha szép autóval jöttök, akkor is le lehet parkolni, és nem kell félteni a retek időtől, meg az ilyenektől, ami Van szintén... Pókember, itt az előbb itt ment el igen, Pókember. és ez az egész, hát nem tudom, hogy hány ezer négyzetméter, de hatalmas. és Igen. nagyon szép. És az egész ilyen patika, szerelem projekt, ez látszik, tehát ez tény, süt az egészből, tényleg őszintén hihetetlen. És ami még különleges benne, hogy itt van egy kortárs szobrászati kiállítás. Az az érdekesebben, hogy a Balatonfelvidék rengeteg kortárs művészetnek ad otthont, viszont a szobrászat az nem volt képviseltetve nagyjából sehol. És a Kali Art Inn tulajdonosai úgy gondolták, hogy akkor kapjuk fel, erősítsük meg a kortárs szobrászatot, és ezért belefogtak egy 10 évig tartó projektbe. Részben azért ennek köszönhetően is vagyunk mi itt. Most a második évében járunk, és itt van tőlünk pár méterrel arrébb egy kis szoborpark, ahol egy igen jó, igen érdekes, ilyen nagyon, nagyon jól el lehet mélyülni benne, kiállítás van. Szóval abba lehet elmélyülni, hogy minden, ami kortárs, az ugye, meg a művészet alapvetően nincsen lefektetve, hogy ez arról szól, hogy és ezt kell belelásni, most látsz bele, amit akarsz. Ja. És igazán jó kis szobrokat lehet itt találni, amik között el lehet mélyedni. Jövőre meg lesz a harmadik évad, és ez egészen így fog menni 10-ig. Ja, művészetileg indukáltaknak, ha van ilyen szó, azoknak is abszolút ajánlok. Lássuk, mit hoztunk ma? milyen kis tok ez, aki ismeri a márkát, vagy az ismeri ezt a tokot, és fordítva. Omega. De ilyen napszemüvegtok is van. Omegás? Nem. Nem. Kínai. Tényleg? AliExpress. Jézus. Jó, oké. Van itt egy kis fuvarlevél is? Ne, igen, azon rajta van az ára. Na. Fővesztés terhe mellett annyiért hoztam el. Kezdjük a fekete levessel. Ki az a Hoetfalvi? Hoetfalvi Viktor. Lehet, hogy lelettem Hoet Speedmaster, az átvevő megnevezése Speedmaster. 332.10.41.51.01.01.001 825489692. Bíztam benne, hogy végre megjegyzed valaha egy Omegának a referenciaszámát. Örülök, hogy végre eljutottunk. Egységár 4128. 4.128.000 forint. Ezzel nézzünk most szembe. Mi kerül ezen a fotelon? 7200 Mi forint. kerül ezen az órán 4,2 millió forintba, és az a vicces, hogy a Viktor is, és én is írtunk cikket. Ő a Chronometer.hu-ra, én pedig az öblogtovacs.com helyett az óramagazinban. Csak rutinban. Konkrétan teljesen másik nyelven írtam azt a cikket. Na mindegy. Akkor ezért keresgélted 20 percig, és nem találtad most. Hol írtam ezt? Az lenne még cikipakid, hogy angolul is írtam, és mind a ketten megbeszéltük, hogy egyikünk sem emlékszik arra, amit írtunk. És ez ilyen szakmai ártalom, nem tudom, hogy ez nektek mennyire érdekes vagy nem, most nem menjünk bele, de ha érdekes, hogy milyen ezekről az órákról 6-7-800 cikket, meg 150 000 fotót, akkor írjátok be alulra, hogy anekdotázzunk az ilyen sötét Bermuda háromszögekről, már ami ezt a szakmát illeti. És
Erről pedig azt kell tudni, és ezt most már tudom, és ez tök komoly, hogy csak ez a számlap van, ami szendvics számlap ebből az ériából. Az összes többi. De voltam nyűgözve, mondom, milyen ritka az, hogy csinálnak egy számlapot, és akkor más szín lesz, de maga a konstrukciója is más a számlapnak. Igen. Na most az Omega, tehát hogy ez egy matt szemcsés számlapos óra, ami szendvics felépítésű, tehát alul van egy réteg, ami ilyen kis barnás, Igen. a lum is olyasmi, Igen. és fölötte van egy olyan réteg, ahol meg ki van vágva az indexeknek a helye, meg fölül ez a kis jellegzetes repülős omegás. És koaxiális kézihúzó szerkezet van, de ne rohanjunk előre. Az Omegánál nemrégiben megjelentek a színes számlapok. Jézus! Ugye? Ja. A Constellation-nél indult, már átszivárgott az Aquaterrába, és a Speedmaster Brodero 57-be vagy 57-be is. Ugye milyen érdekes, hogy azért milyen lenne, ha caps lock-kal írnák, nem? Tehát nem számmal írnák, hogy 57, hanem 57, mint ki csinálja. Vacheron Constantin, a 56-el, akik ugye olyan rendes svájci gyártó, hogy emlékeznek az 56-os magyar nem emlékeznek rá, leszarják. És ezért van külön egy olyan dedikált kollekciójuk, hogy 56! A Vacheron csinált egy olyan fiatalosnak szánt ez kb. Olyan, mint hogy a Grand Vitarát fiatalosnak szánnát, hogy oké, értjük, de amúgy tudjuk, hogy kik veszik. Igen, tehát hogy és ezzel nincs semmi vagy, ettől függetlenül ez egy látlelet. És itt is ez volt, hogy a Vacheron megcsinálta ezt a 56-et, és akkor elvitték valami stúdióba, és akkor rárakták a bakelit lemez mellé, meg ilyen stúdiós potméterek, meg ilyesmi. És akkor egy teljesen elcseszett óra volt, egyébként egy Bowman Mercier szerkezettel, mármint egy olyan szerkezettel, hát ott a Richmondon belül össze lett passzolva ide-oda az a szerkezet. Lehet, hogy nem pont a Bowman Mercier, de keservesen hangzik. Igen, az egészen nagyon fura dolog volt. Na, és ez annál egyen jobb. Ez az 57, de egyébként tényleg, és ez úgy hívják, hogy Speedmaster 57, és miért? Azért, mert a Speedmaster 1957-ben jelent meg, aminek egyébként 2017-ben készült egy jubileumi kiadása. Dávid, elment a súgógép. Hogy van? Nem látom a szöveget. Na jó, nincs is súgógép, az fejből megy. Csak hogy fel akart vágni, hogy ezeket tudja. Láttam a súgógépet. Ja, igen. És 1957-ben jelent meg a CK2915 először, aminek 2017-ben megjelent egy jubileumi tripla kiadása, egy trilógia, amiben benne volt a Seamaster, a Speedmaster és a Railmasternek is a Heritage kiadása, és ez meg volt vásárolható egyetlen egy dobozban is, meg megvásárolható volt egyesével külön-külön is. Igen. Ott az egy 38,6 mm-es kronográf volt ott, ami abból a szempontból ciki volt, hogy kicsi. Abból a szempontból meg még viccesebb volt, hogy beszéltünk Mr. Papadopoulosszal, vagy valami ilyesmivel, aki nem tudom, hogy így hívják-e, de ha igen, akkor az most óriási, mert ez tényleg durva, ezt így tudnám, de nem biztos, hogy így hívják. Aki az Omega Múzeum igazgatója konkrétan. És ott voltunk az utca túloldalán az Omega gyártól, Bielben, vagy Bienben, attól függ, hogy szeretek. És ott mondta nekünk a bácsi, hogy hát amikor ezt ők csinálták, ugye akkor vissza kellett menni, meg kellett nézni egy csomót, hogy milyen olyan vintage darabok vannak az 50-es években, amik Omegák voltak, és hogy akkor hogy jött. És akkor kérdeztük, hogy jött ki ez a 38,6. És mondta, hogy igazából teljesen össze-vissza voltak a tokméretek, amiket gyártottak, és átlagot kellett, hogy vonniuk, mert nem volt két egyforma tokméret, nyilván ezek fél évszázados, meg még annál is régebbi órák voltak, tehát azok nyilván polírozva lettek, meg ilyesmi, meg azért az 50-es években nem volt olyan CNC, manás, meg egyéb ilyen technológia, amivel ezeket garantálni lehetett, hanem hogy mondjuk kopott az a szerszám, amivel ezeket megdolgozták, úgy akkor egy kicsit eltolódott, és ugye a ma Omega kedvelője, az meg azért szereti tudni, hogy ez most 38,6 mm. Nem úgy, mint mondjuk a Rolex-en, ahol rámondják valamire, hogy 40 mm, és közben 39,5, tudod. Tehát, vagy az ügló, ami rámondja, ja, igen. Vagy az ügló, amelyik rámondja valamire, hogy 45, és közben 47, tudod. Tehát, nem, de jól hangzott, hogy meg 42, mi volt? És 42-es ügló volt a Titanium, vagy Titan Unico, és azon nem tudtunk 44-nél kisebbet mérni. De én találtam, hogy... A Lunettán. Nem, hanem be kellett... A gomb tövénél. Igen. Nézzétek meg azt az adást, szóval vannak ilyen anomáliák, a lényeg az, hogy abszolút respekt egyébként a Mr. Görög nevű úrnak a gyár múzeumában, aki egyébként tényleg iszonyatos tudása van, mint egy lexikális tudás van a fejében, ami az meg a történelmi élet, és ő belállt, és azt mondta, hogy figyelj, nem találtunk két egyforma méretű tokot nagyjából, és ki kell átlagolni, Biztos és most... Biztos, igen. És most pedig itt vagyunk, 2022-ben is megjelent a 57 kiadása a Speedmasternek, ami visszamegy az időben valamennyire. De azért mégiscsak, azért, hogyha megnézzük, akkor ez sok szempontból egy modernebb kialakítás, mint az akkori, mert ugye nem teljesen akar hű lenni hozzá. Két segédszámlap van, nem három, tehát a következésképp a számlap kiosztása már rögtön teljesen más, mint a Mire régi 3 volt? Hát persze. Jó.
Igen. És ez is tök érdekes, hogy írtam a cikk, és tök jó, hogy most eszembe jutott. Képet mert, nem így... raktam be a cikkbe, csak szöveget írtam, hogy ezt Na, hát igen, de ugye nem is volt. Tehát Bicompaxnak szokták elméletileg tévesen hívni, mert ugye van a Bicompax meg a Tricompax, tudod? És ez valahogy ráragadt azokra az órákra, most egy kis mellék ilyen kis információ bombon, hogy ugye volt az Universal Genève-nek a Bicompax meg Tricompax órája. És onnan valahogy a mostani modern órás újságírásba átragadt az, hogy akkor ha Bicompax, akkor ez biztosan azt jelenti, hogy 2 segédszámlap van, és közben nem semmi köze nincsen hozzá, de mindegy. Tehát, hogy ennek 2 segédszámlapja van, és az eredetének pedig 3 volt, tehát ez nem akar annyira az utolsó részletig, sőt, egy elég nagy részletig se akar hű lenni az eredeti, az, amivel nincsen semmi baj. Átmérőben is egy lényegesen nagyobb óra, szerkezetben is egyébként egy teljesen más szerkezet, úgy, hogy ez meg a néhány évvel ezelőtt nagy csinadrattával, kiérdemelt csinadrattával visszahozta a Kaliber 321-et. Soha többé nem használta. De azóta hát csöpögtetik, de De abból a legdrágább limitált, meg arany, meg nem tudom milyen modellekbe rakják. Van acélbe is. Van. Nincs. De. Igen. De, van. Komolyan? Igen. De alig lehet kapni, de a lényeg, hogy van, igen. De abból nyilvánvaló, hogy nem tudnak. Láttam. Tényleg? Nem mondjuk. Lehet, hogy én sem baszik. Na mindegy. És a lényeg Azt az, mondták, hogy ez egy olyan óra, ami hű ehhez a tradícióhoz, hogy 1957, értjük, meg CK 2915, de kapsz egy modern csomagot belőle. Igen, mert hogy kapsz egy 9906-os szerkezetet, aminek a 9908-asával már találkoztunk a Doktoros Heritage kiadásba, a Kronoszkópba, ami egy fél évvel korábban jelent meg, és igen, mert ezek márciusi megjelenések, csak most lehet ezeket már kézbe venni általában. Ugye volt is egy roadshow-ja nemrég az Omegának, és akkor Magyarországra is elhoztak olyan modelleket, amik amúgy még nem kaphatóak, de már bemutatták őket, például ennek a színes változatait, amire majd mindjárt visszatérek, amit elkezdtem mondani még az elején. Igen. Szóval ez a 9906-os, ez egy koaxiális szerkezet, annak minden jellemzőjével, például ahogy az Omega szokta, hogy már nem is 3/4-es szabályt alkalmaznak, mint ami a glasszhüttei gyártóknál van, hogy a szerkezet hátoldalán, ahogy megnézzük, az egész placnak a 3/4-ét a felső csapágylemeznek kell elfoglalnia, és a maradékon pedig látható a billegő, ugye ez a 3/4-es szabálya a glasszhüttei gyártóknak. Itt éppen, hogy csak a billegő kilátszik egy hídon. Igen. Látszik az oszlopkerék, mert hogy ez egy oszlopkerekes kronográf. Függőleges kuplunggal, biztosan. Így van, és nagyjából ennyi látszik, van még pár kő, és egy nagyon szép ilyen kagyló irányú Genfi csíkozás. Amúgy szerintem ez írtó érdekes, hogy ez a szerkezet, ez tényleg konkrétan a Glassito Originál kijött volna vele, a díszítés leszámítva, amit nem szabad leszámítani, mert nyilván az is egy komoly része egy szerkezetnek. Ha van, ha nincs, ha jó, ha nem. De itt gyakorlatilag ez simán elmenne egy német szerkezetnek. Szerintem ez egy ilyen 3/4-es, mert ott sem mindig pont forint fillér 3/4, nyilván az a hátsó csapágylemez, de hogy gyakorlatilag ez az egészet lefedi, és így ez egy picit vékonyabb talán, mint egyébként az automata szerkezettel szerelt Speedig, tudod. Tehát nem egy vékony óra. Egyáltalán nem. De azért ez egy buflák szerkezet, mert ebben van 2 főrugóház sorba kapcsolva, ami miatt 60 órás a járás tartalék 4 Hz mellett. És ugye a régebbi szerkezeteken, az nem is annyira, meg még most is egyébként van gyártásban, azt hiszem a 9300 például, ahol meg van jelölve, hogy Barrel 1, meg Barrel 2, hogy látod, hogy az egyes. Igen. És ott meg van jelölve, hogy az 1-es főrugó, meg a 2-es főrugó. Igen. És itt viszont nincsen, mert annyira le van fedve ez az egész. Hozzá kell tenni, és ez is egy ilyen óra készítési vagy óragyártási érdekesség, hogy egy ilyen csapágylemeznél iszonyatosan brutális, ilyen, hát nagyjából 5 mikron szokott lenni egyébként a tolerancia, ami a megmunkálás illeti, tehát 5000 mm, például a furatok. És láttam olyat, amikor egy ilyen lemez kivesznek a gépből, és levetítik, vagy lemérik, és összehasonlítják azzal a referencia ugye, rajzzal, ami ennek lennie kellene, és akkor ott be van rajzolva a furat maga mellé, vagy a széle gyakorlatilag, hát nem is maga mellé, de egy picit eltolva. Mert azt mondják, hogy ha az egyik irányba eltéved mondjuk 5 mikront, és az alatta levő csapágylemez meg a másik irányba téved 5 mikront, akkor a kettő között van 10, és akkor még össze lehet úgy rakni, hogy az egész nem nyírja szét magát. De hogyha már ennél nagyobb, akkor már ott a csapok fognak törni, vagy a kövek fognak törni, vagy valami ilyesmi van. És egy ilyennél, amikor egy ilyen hatalmas lemez van egybe, itt ugye nem egy kis pici darabot dobsz ki, hogyha ne adj Isten, tudod, nem jók a furatok, hanem még sokkal nagyobb, sokkal komplexebb, sokkal több furattal rendelkező lemez kell normálisra összehozni. Úgyhogy ez a része, ez respect, és azért van 2 segédszámlap, mert ennél a szerkezetnél, meg a 9300-nál az Omega összehozta egy segédszámlapra az óra és a perc kijelzéseket a kronográfhoz.
Így van, tehát a 3 órai segédszámlapon elsőre elnézésre csak egy mutatót látunk, és teljesen értelmezhetetlen a 4, 8, 12-es felirat, mert különben akkor hol számolja a perceket. Hát ott az egy percszámoló, percgyűjtő, a 3 óránál a nagyobb mutató, és ahogy az szépen elindul, észreveszünk, hogy ott kandikál alatta egy kisebb méretű mutató, ami viszont ugyanazon a segédszámlapon méri, vagyis gyűjti az órát, a stopper által mért órát. Igen. Amitől ez 1957-es még, az a Broad Arrow, amit ugye részben említettél, az a széles nyíl óramutató, amit később lecseréltek, tehát a Moonwatch-on már ezek a Sword Handek, vagy ezek vagy az előbb Alpha Hand volt, és utána lett egyébként a Sword Hand. Igen, azért, az Alpha azért teljesen más, mert az egy ilyen eltolt háromszög volt, és a Sword Hand azok meg ugye az egyenes ilyen pálcika, vagy ilyen kard. Igen. De az inkább pálcika nekem az én lelkemnek. Igen, azért lesz kard, mert ugye a vége ilyen kis hegyes. És még attól vintage, mert szűkül a szíj, és meg mert a régi csat van rajta. Kezdenek visszajönni az emlékek, és akkor nem tudom befogni. Annyira ellenőrem ma, hogy én mindig így levegőt veszek, hogy elkezdem mondani, és akkor mondja. Elfelejtem a cikkemet. Igen. Igazából csak ezt mind el akartam mondani ebben a sorban. Akkor ezt most kivágjuk így. Nem. Viktor, mesélj, mitől vintage még? Milyenek a mutatók rajta? Na szóval a szíjba az a jó, hogy tök könnyed, nem nehéz, tehát lehet rajta érezni, hogy könnyű, viszont nem csörgős. Tehát hogyha mellé tesszük az én kis csörgőkígyómat egészségetekre, az egy picit, de nem ér, mert lefogtad a... És az? Egy kicsit kevésbé csörgős, igen. Igen, viszont könnyűek, laposak a szemek, könnyűek, látszik, hogy éppen hogy nagyobbak, mint a csavar, ami belemegy. És ez biztos, hogy ugyanaz a csavar, mint az összes többi Omega fémszíjba, mert nem hinném, hogy elmennek egy csavargyárba és kérnek egy nagyobb csavart. Más menet, fúrót, meg ilyeneket, tehát azért ne elmenjünk házhoz a vastagabb csavarért. Így van. Szép! Nagyon szép az, hogy a csat az vonalja, követi a vonalát a szélső szemek, tehát a szemek polírozottságának. Nekem nagyon tetszik, hogy ennyire összemegy, tehát hogyha tippelhetnék, akkor várjál, honnan fúj a szél? Onnan. Akkor ez egy 20-ról 15-re szűkülő szíj, amit most nem tudunk megmérni, mert tolómérőt viszont nem hoztunk Köveskára. De annyi, ja. Látszik, hogy nagyon összemegy. És nagyon tetszik az Omegának az Easy linkje. Itt van egy push gomb a chatton belül, igen. Amit ha megnyomunk, ott van bent 2 stift, 2 fix stift, és azon lehet odébb húzni egyszer. Össze kéne gyűjteni az összes ilyen szíjhosszabbító megoldást a fémszíjakból, hogy hányféle van. Ez a kis lapátoló megoldás, ez amúgy a legaranyosabb szerintem az összes között. Igen. Tegyük hozzá, az Easy linket könnyebb mozgatni, de ettől függetlenül ez is tök finoman mozog. Igen. Gyorsan meg lehet oldani. Amúgy szerintem a csúszkás, ez a glide lock, meg ami az Omegának is, hogy megnyomsz egy gombot, és egy ilyen csúszkán mondjuk néhány milliméter tudod szabályosan, vagy gyakorlatilag szinte fokozatmentesen, vagy esetleg 2 milliméterenként csúszatni, az torony magasan a legjobb, de az is jó, hogy egyáltalán van ilyen. Aki nem tud egy ilyen szíjat, mert ugye itt elég rövidek a szemek, ha aki nem tud egy ilyet méretre szabni magára úgy, hogy kényelmes legyen, az... Ne vegyen acélszíjas órát? Hát igen, az vegyen egy olyat, mint amilyenről a szíjas részünkben beszéltünk, ahol Dávid elmondja, hogy az Apple Watch-nak van a legjobb szíja a földön. Ja, az vegyen Apple Watch-ot. Na jó, nem. Ami még érdekes, és ezen gondolkoztam, amikor ezt láttam ezen az Omega Roadshow-n, hogy ilyet nem is nagyon láttam még ever. Bele van írva, hogy not for sale? Nem, bár bele van, és az elég menő, de ebben nincsen, mert ugye ez már megvásárolható. Ez valakié lesz. Ez valakié lesz, és ő nem fogja tudni, hogy mit fajtalankodunk vele. De mert beolvastam a sorozatszámát, amikor felolvastam azt sok mindent. Ami tök érdekes egyébként, na, 2 dolgot is észrevettem, eddig csak egyre akartam beszélni, de most már 2 van. 1. Nem sok olyan órát ismerek, ahol van egy letörés egy csapágylemezen, és a letörésen van felirat. Hát de ez akkora letörés, hogy oda lehetne írni a szózatot. Ja. Ide az van írva, hogy 40 zárójel 4 zárójel jewels. Hangulatosabb, mint a szózatunk. Egy kicsit, igen. De amúgy tényleg ide elég sok minden elférne. És azt vettem most észre, hogy a tok fülébe bele van írva ugye az órának a sorozatszáma, és ugyanaz a szám van a szerkezeten, a billegőnek a hídjába is benne. Szóval nem az van, mint ami régen volt, hogy tök más a szám mondjuk a szerkezeten, és tök más a tokon, és akkor valami füzetkébe le van írva, hogy ez egyébként a 2 összeillik. Tényleg? De ilyen ez nem oda szokták általában, hanem a nagy csapágylemezbe, ritkábban van a billegőbe, tehát a billegőn, vagyis ott a hídján még én sem nagyon, vagy nem emlékszem rá, de az Omegánál az nagyon régóta van amúgy, hogy ugyanaz a szám van a tokon, mint a szerkezeten. Sőt, régen, nagyon régen
volt olyan, hogy csak a szerkezeten volt rajta, Igen. még nagyon-nagyon régen, Igen. és a hátlapon, tehát a teli hátlap, de hát akkor még nem volt üveghátlap. Igen. Szóval az Omegánál így nagyon könnyen ki lehetett szűrni például a legózást. Na ez az. Hogyha egy legózott szerkezet van, akkor nem az a szám lesz rajta. Így van, meg Kicsit, sok amit az esetben a autóknál. kínaiak is elrontják. Úristen, hányszor volt olyan édes Istenem, amikor tényleg azt van, hogy ugye legyártanak egy rakásolát, és mindegyiken ugyanaz a sorozat szám van, és erre már vannak olyan gyártók, akik figyelnek, tudod, hogy mondjuk nem ugyanolyan számú sorszámú izzét raknak oda, tudod, mondjuk a renderelt gyári képeken, és utána a tényleges órákon más van. Az Omega ezt a lézerrel belegravírozott ilyen elég furcsa, többszörös Omega logót találta ki. Volt a története. Na, De aztán lehet, hogy de nekem ez így van meg. Urban Legend? Hát szerintem nem, mert vannak róla a cikkek, meg dokumentumok, de na, hogy volt Amerikában egy Costco, van még mindig, Costco nevű, nem élelmiszer, hanem ilyen ékszer és óraboltlánc. És akkor egy idő után gyanús lett az Omegának, hogy tudják ők ennyiért adni az meg miért adják ennyiért, meg hogy keresnek ennyit, stb. Tehát valami gyanús lett az Omegának, és akkor elkezdték belelézergravírozni az Omega Globot, és ennek az lett az eredménye, hogy a Costco-nál nem kellett volna, hogy legyenek ilyen órák, de aztán egyszer csak lettek. Igen. És így derült ki, hogy valamilyen Optimalizáció történt. áfa és adóoptimalizáció útján keresztül Nyomotáron. Amerikába vándoroltak nagyon alacsony áron, és akkor így tudta a Costco egy nagyon csúnya versenyelőnnyel árulni ezeket az órákat. Ez menő. Én nem tudom, hogy ez az Omega Globe-nak a története. Ez király, ez abszolút hihető. Én olyat hallottam elég jó forrásból, hogy a Takhayer is elment és összevásárolgatott a Grey Marketról, a szürke piacról órákat. Felment, Chrono 24, beírta, hogy XY nem tudom mi, megrendelte, kiszállították, ok. Jó, végignézték, oké, ez a szériaszám, ez a nem tudom mi, ide adtuk el, félták a disztribútort, és azt mondták, hogy ha még egy órát megtalálunk meg a izénél, jó a shopnál, akkor utána az buktad az egészet. De és igen, okkal, mert valahogy ezt egybe kell tartani, ezt a márkát. És ez el is vezet minket a news szegmentig, ami mindjárt kiderül, hogy milyen hosszú. Nem lesz hosszú. Még egy dolgot szeretnék megjegyezni. Newsflash. Na, Dávid sütjét hagyjátok békén, kedves levelek. Óriási ez a forma oldalról. Ó, hát ez Zafír. Hát ez oda fagyad? Ez, igen, mint a Dumb és Dumberbe a csávó nyelve. Ja. Nagyon jó ez a forma, domború Zafír, ugye erre mondják, hogy box shape style, amikor kilóg a tokból a Zafír üveg, bár ez nem teljes box, mert le van kerekítve, tehát ez picit ilyen ajándékdoboz. És közben kifele az a konvex. Igen. Áll a... Nem, konkáv. Fúj, de utálom ezt az egész szart. Nem véletlenül nem reál irányba mentem tovább. Ja. És Káv. Hogy kiegészítjük egymást a Dáviddal? A lünetta is, tehát egy ilyen tök érdekes és izgalmas formája van oldalról, és ugye ez még a szimmetrikus tokos, mert azzal, hogy elterjedt a 69-ben az a Seamaster, ami a Holdon járt, az már... Speedmaster. Mit mondtam? Bocsánat, Speedmaster. Az már aszimmetrikus tokos volt, ami azt jelenti, hogy voltak azok a csavart ilyen Lyre tokfülek, és a jobb oldala volt egy adott méret, a bal oldala, ahol a gombok voltak, az meg egy picit más formájú volt, mert süllyesztettek voltak a gombok, picit eltakarta, az az aszimmetrikus tokos. Ja. Ez meg a szimmetrikus tokos, mert a jobb oldala olyan, mint a bal oldal, és nem védi semmi, a gombokat kilógnak. Tehát tök jó oldalsó formája van, meg tök jó szemközti formája van. Így. Ja. Innene. Nagyon szép. És igen, tehát annyit akartam mondani, hogy ez a szürkepiacos dolog meg elvezetett minket odáig, hogy azért elég sokan megtaláltatok minket így a kommentekben, meg így a hétköznapi életben is ezzel a kérdés, hogy akkor szabad-e órát befektetésnek venni, meg miért van ez a nagy árfelhajtás, meg az összes többi dolog. Erről majd fogom még egy kicsit beszélni egy másik videóban, de a lényeg az, hogy elég nagyot pukkant most ez a lufi egyébként, ilyen 20-30%-ot estek a különböző ilyen acéltokos Rolexek, Patekek, épik, mert ezek az órák gyakorlatilag bizonyos szempontból megszűntek, vagy sokak szemében megszűntek, mert soha nem is voltak órák, hanem pénzügyi termékek lettek, amikkel lehetett adni, venni, kereskedni, azt mondták, hogy ez még följebb megy, akkor vedd meg, nem olyan szívás, mint egy autóval, érted, hogy át kell iratni, meg adásvételni, meg a nem tudom, hanem csak oké, megvettem, és utána továbbadom, kész, nagyon egyszerű. Igen, viszont mivel a felvételünk már 25 percet tart, és ebben most nagyjából nem volt olyan sok túlságosan kivágható rész, ezért ezt itt most elvágjuk. Így van.
És mindjárt beköszönünk, és folytatjuk ezt az egész témát, hogy fel se kelljünk innen, azért, mert ahogy érzem a padon a Dávid lábának remegését, lüktetését, szerintem most eléggé benne van a bugi. Igen, és hűvös is van. Vedd fel a jacket. Az lesz. De akkor vedd fel. Jó. Sziasztok! Sziasztok! Patreon, YouTube feliratkozás, kedvelés, stb. És találkozunk a következő részben is. Innen Köves Károl, a Káli Art In-ből. Esdeklünk, hogy támogassatok minket patreon.com/kronométeren, hogy tudjuk ezt az egészet így utazgatva, meg jövve menve csinálni ilyen szép órákkal, ilyen szép helyeken. És köszönjük mindenkinek, aki eddig támogat minket. Sziasztok! Sziasztok! A műsort támogatta